Какой твой любимый телеканал? У нас только 4 канала. És az melyik a négy? Да. Я ОРТ, РТР, НВК и НТВ. Hát ezt Я в most основном смотрю ОРТ. ez mind a négy orosz? Русские? Да, русские. És, И якутский наш. Якут, Чатвак. tehát a három orosz, tri ruszkie i jeden И один якутский. jakutski. Да. I ty смотришь jakutski? Нет. Нет? Ты смотришь ОРТ русский. русский channel. Это здесь видно? Это НВК, наш якутский канал. Ага, NVK что значит? Национальная вещательная компания. Viseltelnie kampánya. Na kérlek szépen, mi szokott itt történni? Milyen családi ünnepségek? Что в этом комнате, в этом зале обычно бывает? Какие праздники, какие семейные события? Ну, мы всегда справляем Новый год, дни рождения, 8 марта, 23 февраля. Na, čekaj. Novi God, Да. 1. január, szilveszter. Да. Oké. Рождество. Rождество, a születésnapok. Rождество, aha, i Rождество когда? 7 января. 7 januárja, tehát ez a pravoszláv szokás szerint. Hol áll a karácsonyfa, illetve van-e? Есть елка, и где она стоит? Есть. Да, вон вместо стола мы ставим обычно. Aha. Стол убираем и вместо этого ставим. Mikor jönnek az ajándékok? Este, reggel, ki hozza, hogy adjátok át? Когда подарки? Утром, днем, вечером? Кто приносит или как передаются они? Ну, родители у нас утром дарят подарки. Мы тоже. Ki vette ezt a szép függönyt? Кто эти занавеси покупал? Мама. No, menjünk tovább az ünnepekkel. Március 8, a nőnap, 8 марта, да? Женский день. Да, женский день. és akkor mi történik? A papa meglocsol benneteket, vagy? Что в этот день происходит? Ну, папа и старший брат нам дарят подарки и ужинаем дома праздник. Семейный праздник. Na ez egy érdekes dolog, mert nálunk a nőnap az inkább mondjuk állami ünnep, tehát nem annyira családos, és to is so. De hát gondolom a családi születésnapokat, névnapokat. День рождения и именины, да? Да, Празднуется? именины справляем всей семьей. Собираемся тут. И Hányan vagytok egy ilyen születésnapon? A szűkebb rokonság. Сколько родственников собирается вот на одном день рождения, допустим? Человек 12-13. Tehát 12-13 ember. Miért vannak ott azok az újságok? Milyen újságok? És ki tette oda őket? Почему эти газеты там и журналы? Какие они журналы и газеты и кто их туда повесил? Na, Бабушка повесила. Это местная газета у нас так-то. И якутские газеты. В основном. és azok ilyen kiválasztott cikkek, amit ő fontosabbnak tart, vagy? Эти избранные статьи, которые она считает важные, Нет, просто мы временами смотрим. Поэтому... tehát azok helyi újságok. Igen, azt helyi vettem, újságok, jakut és nyelvűen. néha ők olvasgatják ezeket, és oda vannak összegyűjtve. Na, nagyszerű. Kinek a kence ficéi vannak itt? Чьи эти косметики? Мои сестренки и мама. Mami. No, pойдем? Где живет здесь? Кто там? Это спальня моих родителей. Aha. Где живут родители? Ez a szülők hálószobája. Na, ő már fel is kapcsolta a villanyt, nehogy valami félreértésesség. Egy csodálatos, bíborvörös, selyem-ágytakaró, diszpárnákkal és macikkal vonzza a mi tekintetünket. Haladjunk be. Most nem? Nekünk egy kicsit szokatlan, hogy a szekrény meghosszabbodik. Ez gyakori. Нам немножко непривычно, что шкаф Speciálni шкаф. продлевается. Это тут принято, да?
Да, примет. Nagyon praktikus. De ez máshogy is van, vagy ez az ő találmányuk? Это и в других квартирах, или Да. это вы придумали? Да, у всех так. Да, поверите. Ez itt már valami jakut dolgot tartalmaz, vagy ez abszolút kínai, áruházi dolog? Это что-то специальное якутское, вот кровать? Или это Или нормально? kitájszkoje? Нет, это обычная российская кровать. Aha, Двуспальная. orosz. Да. Orosz ágy. Tam живет mama. Нет, там... Papa? Да. Aha, az ágyban a papa olvas akkor ezek szerint. Папа читает, да? Да, Говорите. читает иногда. Журналы, газеты читает, поэтому у него светлин. Hm. Spasiba. Pajjon. Van-e a házban még valami? Ja, és akkor mi lakunk? Ha. Itt lakom én, András művésztársammal, kérem tisztelettel, rengeteg fizikakönyv között ezt a mamának a testvére alkalmazza, hát elnézést kérek, normális esetben ez kinek a szobája? В нормальном случае, чья это комната? Это наша комната с сестренкой. Ó, és most szegények, most ide ki vagytok dobva. Да, другой комнате. Na, hát mi még egyet alszunk itt, Еще одну переспи. és utána lehet visszajönni, jó? És ha szabad, egy puszival megköszönöm, hogy átadták a helyüket. Значит, мы одну переспим, а потом можно возвращаться. И можно дать поцелуй за то, что вот мы как бы дали, вы передали нам место. Nyet? Nyet. Most már. Oké. Nagyon szépen köszönjük, és holnaptól helyreáll a világrend. Hát kérem szépen, Násztyá segítségével tudósítottuk az RTL klubot Itikülből. Bang! Segítsen a kugára. Na, a gyerekek mégiscsak azért valamennyit tudtunk nyerni időben. Hogy állunk, hány óra van? Gyerekek, akkor 11-re beverjük a szülit. Hát ez ne menjetek el ma. Gyerekek, jó, Tamáska, ez a ti kezetekben van letéve. Én azt mondom, hogy aludjatok annyit, amennyit muszáj. Jakucban már tudunk programokat is elhagyni adott esetben. Szóval nem kell mindent megcsinálni, jó? Mikor indulunk holnap? Hát ti mikor tudtok lefeküdni, hogy Tamás Egy mondja? óra. Nem? Igen. Jó. 250 kilométer. Mennyi? 250 körülbelül. Nagyon dörgetni nem lehet. Jó, most az a kérdés. És útközben van egy-két program is, és itt reggel a városi passztást azt meg szeretném csinálni. Tehát azzal kell kezdeni, hogy jobbra fölbasszuk az egyik kamerát, beüzemeljük. Kis mikrobusznak, ami tehergépjárműként szolgál kizárólag, annak egyrészt fel kéne venni minket nagyon korán reggel, Így van. vagy hát úgy, Igen, ugye vagy, igen, jó, valahogy, van. basszus. Magyarul az jöjjön oda, ez gyorsítja meg a helyzetet, Sándor, ettől függ, Igen. hogy ott álljon az a busz, ami nekünk a gyors... Az is lehet, jó. Jó, akkor álljon ott az autó, Most ami mondja? minket visz, Fél hasra. Fél hat. fél hat. Fél hatnál álljon már ott. Jó? Oké. Tehát fél hatkor, akkor itt keltek 5-kor, és fél hatkor elkezdtek papolni. Hát most ott nekünk nagyot nem kell. 10 perc, és akkor fél hétre itt vagyunk. Jó. Окей. Значит, мы собираемся очень рано отправляться. Tehát világíts úgy, hogy ide is jöjjön valami, de... Én visszavehetett csinálni. Olyat. Igen, hát Jó, mindegy. az ennyi sajnos.